19. rész Mint anyjának tejét a gyermek, olyan bohón, oly édesen szívá a szabad levegőt, s minden lehellet egy-egy kínos évet emelt le bágyat lelkiről, míg ez könnyűnek érezé magát, mint a pillangó, s szerte röpködött a természetnek új virányin, s szívének régi szép emlékein. Megifjítál tiszta levegő, Megifjítál lelkének erejét, De teste vén és roskatag maradt, Csak vánszorogva szorogva, botra dörve ment. Hosszú fejér haját S szakállát a szellők búsan lengeték. Tíz év alatt száz évet élt. Elért a házhoz, melynek egykor padlás szobájával lakott. Merőn megnézett minden embert, de nem lelt köztök ismerősöket. Tán új lakók valának, vagy hogy nem ismert rájok, elfelette őket. Kérdezte, emlékeznek-e a ma szegény családra, mely ott fönn lakott, de már fölötte régen. Ezek s ezek valának tagjai. Á, ah, én emlékszem, jól emlékezem, szólott egy jámbor öreg asszony. Szegény menyecske, olyan szép teremtés és oly jó lelkű volt, de férje istentelen gonosztevő volt, amiért aztán meg is lakolt ám, elfogták és börtönbe dobták, s ha meg nem halt, még most is ott van. Midőn megtudta a felesége, hogy férjét elfogák, s nem látja többé. Szörnyet halt. Szíve megrepett. Én föl nem érem észre, oly rossz embert, hogy lehetett szeretni. Hogy lehetett meghalni érte. Szilveszter érzéketlenül hallgatta a beszédet, mintha nem ő von, akiről beszélnek, és azt kérdezi. Hová temették az ifjú asszonyt? És mi lett fiából?-Fiából nem tudom, mi lett felelt a vénasszony Nem láttam őt a temetés után soha. Hová temették a menyecskét, azt sem tudom. Szerettem volna temetésére menni, de éppen keresztelőbe hítak. Majd megtalálom szólt magában a férj. Majd megtalálom kin a temetőben. Megnézek minden sírt egyenként, míg az övére akadok. S elballagott a temetőbe, bejárta a sírhalmokat. Egyiktől a másikhoz ment, smidőn elvégzi, újra kezdte. De kedvesének halmát nem lelé. Hát semmi, semmi nem maradt utána. Az a dicső lény elenyészett nyom nélkül, mint a napsugár. Fejfáját a vihar kitépte, s dombját a zápor elmosá. Isten neki! Fájt, fájt, nagyon fájt a szegény öregnek, hogy nem lelé meg, amit keresett. Hogy könnyűiből, amíg még maradtak oly hosszú szenvedés után, a kedves édes lény porára nem sírhatá le azokat. De azzal vigasztalál magát, hogy életében ez az utolsó fájdalom. Hogy itt örömmel és fájdalommal számot vetett örökre. És ezentúl úgy jár a világba, mint testetlen árnyék, mint lélektelen test. Pedig csalatkozott. Ez nem végső fájdalma volt. Vidőn a börtönből kilépett, azt kérdezé, Szabad tehát a nemzet, a haza! És a feleletre ő nem is figyelt, mert szentül hitte, hogy szabad. És mit tapasztalt nem sokára? Hogy nemzete! Hogy a világ még mélyebben van meggörbedve, mint tíz év előtt, midőn ő szót emelt. Az ember méltóság naponta törpül és a zsarnokság óriásodik. Hiába volt hát annyi szenvedés, hiába annyi áldozat, mit a magasztosabb szívek hozának az emberiségnek, haszontalan minden törekvés, minden küszködés, az lehetetlen, százszor lehetetlen. De gondolatra megerősödék, fölgyulladt benne a kihamvadó tűz, Görnyet fejét az ég felé emelte a roskat agból izmos ifjú lett, és homlokán rejtélyes szándok ült, merész nagy szándok, elhatározás, melytől egy nemzet vagy talán a nagyvilágnak sorsa függ. E terv nem új, már ezrek életébe került, de hát ha egynek sikerül. S ha éppen ő ez egy, mélyen titkolt a szándokát, alunni sem ment mások közelébe, nehogy kimondja álmában, nehogy meg semmi sűjjön, ha napfényre jön. Nem szerzett társakat magához, nem dicsvágyból, hogy egy maga végezze bé az óriási munkát, de hogy ne szálljon másra is veszély, ha terve megbukik. A város zajban s fényben úszik, a népség ezrivel tolong, hömpölyg, mint a kiáradott folyó. Az utcákon át az éjjen harsogása, arcok ruhák ünnepiek. Mely alkalom? Mely ünnepez? Talán az Isten jött a földre saját képében, és saját kezével átadta a rab embereknek rég elveszített szabadságukat, hogy így nagy a fény, az öröm. Nem. Nem az Isten. Más megy ottan, aki kisebb az Istennél. Azonban magát nagyobbnak tartja. A király. Lenéző gőggel megy az emberek közt, mint a szelindek a kicsiny ebek közt, s amerre néz, térdek s fejek hajolnak, mint a viharban a nád erdeje s torok szakadtáig kiáltja a szolgacsorda. Éljen a király! Ki merne nem kiáltani, vagy éppen mást kiáltani az ezerek és ezerek között? Ki merne? Egy mer, egy a sok között. Ez egy oly hangon, mely a tömeget túlbőgi mást kiált. Ez azt kiáltja, hajjon a király, és eldurrantja fegyverét, és a gőgös király a porba rogy. Kej föl, te gyáva zsarnok, hisz nem talált a fegyver, ruhádba s nem szívedbe ment a téved golyó. Az ördög, akinek eladtad, megőrzi éltedet, kej föl, te gyáva zsarnok, störöld le képedről a port. Ki a gyilkos? Ki? S hol van ő? Ott áll. De már fekszik, nem áll. Félhalva fekszik, leverék lábárul őt, és boldog, aki vén, ráncos orcájára köphet és megrughatja őszfejét. Boldogtalan nép, miért gyűjtött fejedre az Isten átkát? Nem elég, amely már rajta fekszik. Nem volt elég a Krisztust megfeszítned, minden megváltót megfeszítesz hát. Boldogtalan, százszor boldogtalan nép. Néhány nap múlva vérpad állt a téren, és egy ősz ember fönn a vérpadon. Midőn melléje lépett a bakó sötét halálnak fényes pallosával. Az ősz ember végig tekinte a kárörvendő szilaj tömeg során, és sajnálkozó könny szemében. Sajnálta, akik őt megrugdosák, s akik gyönyörrel nézik most halálát. Suhant a pallos, Rémesen suhant, és a fej legördült. Szilveszter feje. A nép rivalta, Éljen a király. És a halottat a hóhér legények eltemeték az akasztófa mellett.